Gyakorlati oktatást tartott Debrecenben a Fülöp-szigeteki harcművészet az Eskrima egyik legnagyobb szakértője. Dionísio Cañete nevéhez kapcsolódik a különböző stílusok egységes rendszerbe foglalása és a védőfelszerelés megalkotása. Az Eskrima a Fülöp-szigeteken az egyetlen ismert hagyományos fegyveres és pusztakezes harcművészet. Jellegzetes gyakorlóeszköze a rövid bot. A bot technikára épülnek a pusztakezes önvédelmi fogások, valamint a kés vagy a kard használata. Az Eskrima ma már nemzetközi szinten jegyzett versenysport. Magyarországon több mint 100, Debrecenben és környékén mintegy 50-en foglalkoznak ezzel a harcművészettel. A Fülöp-szigeteki nagymester nekik tartott gyakorlati bemutatót a Mikes Kelemen utcai tornacsarnokban. Ő Dionísio Cañete, a 70 éves nagymester Eskrima tanulmányait 8 éves korában kezdte, a Doce Pares szervezőjének legkisebb fiaként. A harcművészet alapjait először apjától tanulta. Az Eskrimát 62 éve 1945-ben és 46-ban kezdtem tanulni. Elsőként az apámmal, az idősebb testvéreimmel és a 2 nagybátyámmal edzettem. Később más tanítókkal is gyakorolt. A mesterek stílusaiból sokfajta technikát sajátított el. Nevéhez kapcsolódik többek között a különböző stílusok egységes rendszerbe foglalása. Jelenleg ő a Doce Pares Nemzetközi Szövetség elnöke, 12 danos nagymester. Az Eskrima az egyetlen ismert Fülöp-szigeteken honos fegyveres és pusztakezes harcművészet. Az Eskrima szó spanyol eredetű vívást jelent. Arról nincsenek pontos adatok, hogy hány éves ez a harcművészet, az viszont biztos, hogy már a 16. században létezett. Az Eskrima, a modern Doce Pares Eskrima eredete a 16. századra nyúlik vissza. Konkrétan 1521-re, amikor az első mester Lapu-Lapu visszaverte Ferdinand Magellán támadását. Az Eskrima ekkor vált igazán ismerté és egyre népszerűbbé a Fülöp-szigeteken. A Fülöp-szigetekiek a spanyol hódítók ellen nem puskagolyóval, hanem fából készült eszközökkel és lándzsákkal harcoltak. Később a gyarmatosítók betiltották a harcművészetet. Az Eskrima a 19. században kezdett újra népszerűvé válni az őslakosok körében. A Doce Pares különböző stílusok gyűjtőneve. A többi harcművészettől eltérően már az első pillanattól oktatják a fegyverek használatát. Nem hasonlít egyetlen már ismertebb önvédelmi stílusra sem. Elsősorban abban különbözik a többi harcművészettől, hogy a kezdetektől fogva a fegyvereket használnak a diákok. Először megtanulják a fegyverekkel való bánást, és később térnek át a pusztakezes technikára. Az Eskrima jellegzetes gyakorló eszköze a rattanból vagy keményfából készült bot. A bot technikára épülnek a pusztakezes önvédelem és más fegyverek, például a kés és a kard használata. A filipinok azt mondják, hogy minden harcot fegyverrel vívnak. Tehát a filipinok elsősorban fegyverben gondolkoznak. Tehát ha puszta kézzel is vagyunk, akkor is úgy gondolunk magunkra, mint fegyverre, és úgy használjuk magunkat. És ez másfajta gondolkozás, mint simán pusztakezes technikák. Illetve, hogyha kezünkbe kerül bármi, akkor azt fegyverként tudjuk használni. Az Eskrima sokak szerint szórakozás is. A formagyakorlatokat zenére, szinte meditációként is elő lehet adni. A botok forgatása egyúttal a harci technika, de másik oldalt nagyon szórakoztató formagyakorlatokat is szinte táncszerűen el lehet végezni. Tehát lehet hobbi szinten, versenyszinten, vagy tényleg, hogyha valaki egy úgymond keményen, tehát egy nagyon a harcművészeteknek igazából a harci részét szeretné megfogni, mindent megtalál itt mi nálunk. Európa több országában, elsősorban Angliában, Hollandiában és Svájcban népszerű a Doce Pares Eskrima. Magyarországon mintegy 100-an, Debrecenben és környékén pedig 40-50 ember foglalkozik ezzel a harcművészettel. 4 éve vezetünk itt iskolát, Debrecen a központ, de az ország egész részéről utaznak hozzánk tanulnivágyók, Budapestről, Szexárról, Pécsről, Nyíregyháza, Szolnok, tehát különböző helyekről. Most a szemináriumon is részt vesznek olyan emberek, akik egészen Dunántúlról jönnek. Dionísio Cañete a debreceni harcművészek meghívására érkezett Magyarországra. A nagymester 2 nap tartott gyakorlati bemutatót az Eskrima művelőinek. Dionísio Cañete után a debreceniek az Eskrima másik jeles képviselőjét szeretnék Magyarországra hívni. A tervek szerint még ebben az évben gyakorlati bemutatót tart egy ugyancsak Fülöp-szigeteki nagymester.
Ősszel tervezzük, hogy Danilo Huertast, a mesterünket, aki a közvetlen mesterünk, ő is filippino, őt hívjuk meg ide Magyarország, Debrecenbe szemináriumot tartani, de közben is vannak rendszeres foglalkozások, Debrecenben is Hajdúszoboszlón, illetve el lehet jönni hozzánk külön csoportos foglalkozásra, külön órákra. A Dosepares Eskrima művelői hetente kétszer a Domb utca 1 szám alatt tartanak foglalkozásokat Dankó Ferenc, Hajdúszoboszlón pedig Szálkai István vezetésével.